És mennyiért? 35 év. 35 év. Hát, ez nagyon kevés. Nem kevés. Megmondtam 45-nél előtt. Pénzt kellett mindenkinek is. Még 15-öt bőven kérhetem. Hát hoztam én a pénzemet. Operatív feldolgozás volt folyamatban Rafael József és családja ellen, mivel fölmerült a gyanú, hogy létfenntartásukat bűncselekmények elkövetéséből fedezik. A család Budapesten egy nem cigány lakta környezetben lévő családi házban lakott. Cigány bűnözők esetében alapvető szabály, hogy környezettanulmány készítése előtt az erre a feladatra kijelölt operatív tiszt az igénylő nyomozóval feltétlenül vegye fel a kapcsolatot, mert az a hely és személy ismerete alapján sok segítséget adhat. Nem lehet bevetni a semmi pénzbe. Jól nénikét, hogy csináltok ketten. Nem tudjátok. Nem tudjátok. Menjetek, semmi csináltok úgy, hogy akarjátok. Nem veszettük soha. Ha ne kereskedjél mindig. A környezettanulmány készítője a kérő vonalvezető javaslatára kölyál ellenőrzés fedéssel kereste fel Rafaelék egyik szomszédját. A kölyáltól jöttem, bemehetnék egy kicsikét? Persze, tessék bejönni, tessék bejönni. Nyugodtan kaphatok, hogy még 15 kell törvegyen. Ez nem igaz. Hát loptam én a pénzt. Mi se loptuk én a csapat, amit kell, amit kell. Értsétek már meg, hogy még nyugodtan kérhetek. Nem, akkor kettő vagy egyáltalán kérhetünk, vagy nem kaptunk többet. Akkor most ki lesz a pénzben? Mi lesz a pénzben? Ez az egy kocsit kereskedjél, kereskedjél már ki jól. Nagyon szép tényezőbe kezdték lakni. Látszik, hogy gondozzák a kertet. Még ilyen zaj van a környéken? Hát nem is tudom, hogy hol kezdjem. Amióta idejöttek a cigányok, nagy lárma van, állandóan veszekednek, borzalmas, jönnek, mennek az autók, hát itt képtelenség létezni. A férjem már nem tudja, hogy hova forduljon. Az idős néni elhatározta, hogy a Rafael család magatartása miatt bejelentést tesz, ezért már húzamosabb idő óta fölírta a cigány szomszédjánál megjelenő gépkocsik rendszámát. A néni megmutatta az ezzel kapcsolatos feljegyzését. A környezettanulmányt készítő operatív tiszt közölte, hogy bár nem egészen az ő hatáskörébe tartozik az ügy, de a tőle telhető intézkedést tekintettel a körülményekre megteszi. Az így módon szerzett adatok alapján többek között meg lehetett állapítani a bűnös kapcsolatokat, és egy gépkocsi üzérkedés sorozat realizálása vált lehetővé. Az ehhez hasonló esetekben tehát fokozott jelentősége van a szoros együttműködés megvalósításának, a kölcsönös és pontos tájékoztatásnak, amely a felderítés eredményességét növeli. A cigánybűnözők részéről szinte mindig számítani kell az ellenfigyelésre, illetve különböző trükkökre, melyeket a figyelés felfedésére és elhárítására alkalmaznak. A gagyizó cigánybűnözők csaló tevékenységüket szervezetten, csoportosan végzik.
A csoport egy-két tagja értékesít, a többi figyeléssel biztosít. Valakit bármilyen ok miatt gyanúsnak találnak, azt provokálják, jóslásra ajánlkoznak, vagy csak egyszerűen belekötnek. Arrogáns megjegyzéseket tesznek rá, így módon is igyekeznek lejáratni, úgymond leégetni. Többszörösen is biztosítják magukat, mivel a kapualjak, ahová becsalják az ügyfeleket, rendszerint átjáróházba vezetnek. Így, ha szükséges, könnyen el tudnak menekülni. Esetenként tehát a figyelések tervezése, illetve végrehajtása során az ilyen körülményekre számítani lehet. Azokra föl kell készülni, mindenek előtt a dekonspiráció elkerülése véget. Az operatív földerítés realizálása előtt az általánostól eltérően a legtöbb esetben ki kell kérni a hálózati személy véleményét annak mikéntjére. Mindezt indokolja többek között a cigánybűnözőknek az átlagosnál gyanakvóbb természete, valamint a bűnüldöző munka alaposabb ismerete. Ez végső soron a dekonspiráció elkerülését és ezzel összefüggésben a hálózati személy védelmét is szolgálja. Csavaros Fedő nevű hálózati személy jelentette, hogy Andor Gúj nevű különösen veszélyes bűnöző a bűncselekményeiből származó arany ékszereket beolvasztotta, és az aranytömböt egy csillárban rejtette el. Andorra és társaira operatív feldolgozást nyitottak. A feldolgozás realizálására nyílt nyomozás kapcsán házkutatást rendeltek el. Csavaros előzetes javaslata alapján egy nyomozó létrán állva a szekrény tetején lévő tárgyakat ellenőrizte. A házkutatásban résztvevő nyomozók egyike, mintha véletlenül történne, belebotlott a létrába, ettől az azonálló nyomozó elvesztette az egyensúlyát, ezért a csillárba kapaszkodott és azt leszakítva esett le. A lezuhany csillár alsó részében láthatóvá vált az annak anyagától eltérő, nem rendeltetésszerű, aranynak látszó öntvény. Andor az öntvény eredetére vonatkozóan elfogadható választ nem tudott adni. Kutatást követően a csillárt tartozékaival együtt lefoglalták, és további vizsgálat céljából elszállították.
Az utólagos fogdaföldderítési ellenőrzések nem jeleztek be konspirációt. Kiválasztott fogdaügynökkel még az olyan bűnözőknél is lehet eredményt elérni, akik bizonyos mértékig ismerik a rendőrség operatív erőit, eszközeit és módszereit. Az egyik megyében a nyílt nyomozással párhuzamosan került sor fogdahálózati feldolgozásra Sztojka József és az általa vezetett bűnözőcsoport ügye. Sztojka fiatalkora ellenére már több esetben volt büntetve. A börtön életet jól ismerő, tapasztalt és rutinosnak jellemezhető bűnöző. Fogdafelderítésre Ballagó Fedő nevű ügynök került kiválasztásra, aki a cigányok körében jól ismert személyiség volt. Ballagó több évet ült börtönben Sztojkával, akit kasszabetörőként ismert. Úgy hoztak be, sok nélkül. Ebb ott voltam egy bal, én állasztam, megfogtak, benyomtak a kocsiba, aztán behoztak ide, bevártak ide mellé. Hát olyan nincs, hogy ok nélkül behoznak. Hát nem tudom, meddig akarják meg ezt folytatni, de ha így vagy, én már nem bírom tovább. Mert nekem is akarod bevallani az igazat. Sztojka a bűnözés területén magát okosnak és tehetségesnek tartotta. Egyéniségére jellemző volt a nagyképűség. Ez utóbbit használta ki a fogdafelderítés. Ballagó azt a feladatot kapta, hogy kételkedjen Sztojka elmondásaiban. Ballagó a meghatározott magatartási vonalának megfelelően olyan légkört, pszichológiai szituációkat igyekezett kialakítani, melyek alapján Sztojkát információközlésre késztetheti. Amikor Sztojka megemlítette, hogy kasszabetörést csináltak, az ügynök azt kétségbe vonta. Hát a mackó feltöréshez ész kell. Azt pedig anyádtól nem kaptál. De hát ha ilyet akarsz, akkor fordulj szakemberhez. Ne rézz engem, Vicsne! Megfoghatom neked, hogy a bereti postát is én csináltam. És a malométerem lóvéja is az én zsebembe vándorol. Ez be kellene nekem bizonyítani, hogy egy profi igenis meggyőződjön róla, hogy ezt tudod. De hát, ha innen kikerülünk, akkor együtt fogjuk a balhét folytatni. Oké?
Ezután az ügynök ismételten felvetette, hogy miért nagyképűsködik előtte, mire a célszemély megsértődve, de határozottan bizonygatta, hogy hol, kikkel és milyen módon követett el betöréseket, illetve kasszafeltöréseket. A fogdafelderítés adatai nagy mértékben hozzájárultak Sztojka és társai bűnös tevékenységének feltárásához, igazolva az operatív és a vizsgálati munka összehangolásának jelentőségét. A cigány kérdés többféle vonatkozásban is visszanyúlik a régi időkre. Napjainkban helyzetük társadalmi megítélése, ezen belül is az általuk elkövetett bűncselekmények jellege és módja miatt a figyelem erőterében vannak. A film valamennyi epizódja, vagyis a példák az oktatáshoz, ezáltal a közöttük végzendő operatív felderítő munkához nyújt segítséget. Cigányokra jellemző, hogy a számukra ismeretlen személyek iránt bizalmatlanok. Különösen érvényes ez akkor, ha sejtik vagy feltételezik, hogy nyomozóról van szó. Egy ügyben az Országos Rendőrfőkapitányság szakelőadója egy cigánytelepre a megyei vonalvezetővel együtt ment ki, ahol annak régi kapcsolatával, a köztiszteletben álló öreg papával akartak beszélni. Adj Isten, papa! Adjon Isten! Adj Isten! A pipi kiszabadult már? Ma ki? Férned voltak, nincs valami baj? Nincs semmi gond, papa, csak erre jártunk épp a kollégával. Hát akkor Isten, Isten! Lassan majd csak kifogy. A nem éppen higiéniás körülmények ellenére a vonalvezető a fölkínált italt elfogadta, majd az üveget az ORFK szakelőadója felé nyújtotta jelezve, hogy ő is kövesse példáját. Hozzak a fejkét! Az eddig érezhető feszültség föloldódott, és egy meglehetősen közvetlen hangú beszélgetés alakult ki. A pipi ma a régen. Pipi! Azt nem tudom, mivel foglalkozik. Csak valamivel foglalkozik, ez az asszonyokkal. És papa, hogy van az egészség? Nagyon jó. Hogy megy a sora? Nagyon jó. Rendben van minden? Rendben van minden, iskolában rendesen járnak.
Nem már ennek az iskolából. Rendesen haza jönnek. Négy darab. Papa, és merre van most a pipi? Kiment a határa. És mit csinál? Határon keresztül ment. Ha mit csinál? Honnan tudjam, mit csinál? Csak úgy elindult? Csak elindult, és kiment. Rövid idő elteltével úgy adódott, hogy egy másik ügy kapcsán az ORFK szakelőadójának egyedül a vonalvezető nélkül kellett fölkeresnie a cigánytelepet. Nagy Isten! Jó napot kívánok! Papa merre van? Megkapta a segélyt és lement a csirizetbe. Lajos, nem volt ez a zsaru, aki múltkor piált az öreggel? Úgy emlékszem, hogy ő volt ez. Volt, mert egy hónapos együtt volt. Merre van az a csirizet? A sarkon ki kell menni, és úgy jobbra. Itt a dom mögött? Igen. Mennyi segélyt kapott? 2003. Hát jó, megpróbál megkeresni. Viszlátásra, köszönöm. Viszontlátás. A látott példa csak egy volt a sokféle lehetséges megoldás közül. Ez az eset is egyértelműen igazolja, hogy ezen a vonalon olyan tapasztalatokra van szükség, amelyekre csak abban a közegben lehet igazán szert tenni, ahol ezt a munkát végezni kell. Esetenként, ha azt valamennyi körülmény mérlegelése indokolja, meg lehet szervezni egy látszat bűncselekmény elkövetését a bizalom kialakítása, erősítése, továbbá a hálózati személy hírszerzési lehetőségének szélesítése céljából. Budapesten egy fiatalkorú cigánybűnözőkből álló, gépkocsi feltörésekre specializálódott, operatív feldolgozás alatt álló csoportba került bevezetésre egy Dodó Fedő nevű hálózati személy. Thank you.
Önök úr, zömmék, bíznak bennem, de ki akarnak próbálni? Majd a következő találkozóig átgondolom, hogy mit tudunk tenni. És akkor megbeszéljük a részleteket. Hálózati személy közreműködésére alapozva terveztek meg egy látszat gépkocsi feltörést. Dodó ezzel kapcsolatban a galéri tagjainak az előzetes eligazítás szerint tippeket adott. Ami az előző megbeszélésünk volt, sikerült valamit intézni a srácokra? Igen, minden tisztán sikerült. Ugyanúgy, ahogy megbeszéltük? Igen, persze. Semmi probléma nem volt ebből? Nem volt semmi probléma. Ha bármilyen gond, vagy akármilyen akadály van, akkor ott, ahogy megbeszéltük, úgy tud értesíteni, tud szólni. Ezekről semmi gond nem lesz. Fiúkkal, amikor beszélt, nem kérdezősködtek sokat? Nem kérdezősködtek. Dodót a kapcsolattartó rendkívüli találkozón kioktatta gépkocsi felnyitásának módszerére, valamint arra, hogy a zsákmányt melyik műszaki kiskereskedőnél értékesítse, aki egyébként szintén hálózati személy volt. Egy strandnál, ahol rendszeresen parkolnak olyan gépkocsik, amelyekben többnyire jelentős értékeket hagynak, teremtették meg az akció lebonyolításához szükséges föltételeket. Az ügyben illetékes bűnügyi szerv által elhelyezett és biztosított gépkocsiba egy értékes magnós rádiót, valamint egy fényképezőgépet tettek. Az elkövetés időpontjára megszerveztek és végrehajtottak egy megzavarást, illetve eredménytelen, vagyis látszatüldözést is. Az előzetes eligazításnak megfelelően a gépkocsiból ellopott műszaki cikkeket a megnevezett kiskereskedőnél értékesítették.
Az operatív akció sikeresen, tökéletes eredménnyel zárult, így a tervezett bizalomerősítés megvalósult. A későbbiekben a bűnözőcsoport tagjai rendszeresen fölkeresték a hálózati személy által bemutatott műszaki kiskereskedőt különböző cikkek, tárgyak értékesítése céljából. Ez jelentős mértékben hozzájárult az operatív felderítés eredményes befejezéséhez. Kell figyelni arra, ha a hálózati személyek, főleg a férfiak, új élettársat választanak. Ugyanis gyakoriak az olyan élettársak, akik ügyes tolvajok, besurranók vagy zsebesek. Ha ilyen kerül valamelyik hálózati személy közelébe, akkor igyekezni kell azt leválasztani róla. Csatlós Fedő nevű ügynök élettársi kapcsolatot kezdett kialakítani egy fiatalkorú zsebtolvajjal, aki ellen ez időtáj több eljárás is folyamatban volt, rendőri és bírói szakban. A fiatalkorú ennek ellenére továbbra is űzte mesterségét Budapest és környéke közhasználatú járművein. Szívesen. És fizettél volna? Akkor én itt vagyok. Ha nem? Az egyik találkozón Csatlós részletesen beszámolt a lánnyal való kapcsolatáról. Főnök, az az érzésem, hogy az édes bele akar vinni egy balhéba. De én soha nem voltam zsebes. Hát akkor le kell rázni a csajt, ebben viszont tudok segíteni. Kiderült, hogy a lány a lebeszélés ellenére sem akarja abba hagyni a zsebelést. Kapcsolattartó meggyőzte arról, hogy új élettársa és annak családi kapcsolatai veszélyeztetik a biztonságát, illetve a rendőrséghez fűződő viszonyát. Tekintettel a folyamatban lévő büntetőeljárásokra és egyéb körülményekre, az élettárs leválasztására kombinációt dolgoztak ki. Az ügynök azt az utasítást kapta, hogy kísérje el élettársát egy darabig a Hév végállomásig tervezett zsebtolvaj útjára. Ezt olyan legendával kellett indokolnia, hogy egy ismerőséhez megy. Meghatározott időben indultak el az ügynök által megnevezett szórakozóhelyről. Mozgásukat figyeléssel biztosították.
csatlós a lopás megtörténtét a figyelőknek az előzetes eligazítás szerint jelezte. Ezt követően a legendájára való hivatkozással, mely úgy volt kialakítva, hogy a kérdéses megálló nem volt ismert az élettárs előtt, leszállt. Az akcióban résztvevő nyomozók ekkor hajtották végre a tettenérést. A szerelvényes zseblopás történt. Uram, nekem hiányzik a pénztárcám. Hol volt, asszonyom? Itt volt, alul. Ezen alul. Az akció rövid idő alatt zajlott le, de konspiráció nem történt. Az ügynök rendszeresen látogatta letartóztatott élettársát. Operatív szempontból többek között az is igen jelentősnek értékelhető, hogy csatlós a beszélőkön édes hozzátartozóinak küldött titkos üzenetéről is tájékoztathatta a kapcsolattartóját. Az élettárs rokonságával folyamatosan tartotta a kapcsolatot, érzelmi kötődését több formában is éreztette velük. Főleg azt hangsúlyozta ki, hogy édes szabadulása után nem élettársi viszonyt, hanem törvényes házassági kapcsolatot akar folytatni vele. Mindig veszek nekik ruhát a két lányunk. Tisztasági, tisztasági, vízi papír, ez a turmiségi. Ah, igen. Hány kilónak lehet? Ez a ruhá. Voltam a Jardon az édesnőben. Azt üzente, vigyétek a táskát az édesanyjához a kórházba be. Jó, majd elvisszük hozzá, és bemegyünk, elmegyünk majd a lányhoz. Az élettárs lakásán lévő bűnjelek megsemmisítésére már nem kerülhetett sor, mert az operatív földerítéssel párhuzamosan folytatott nyílt nyomozás kapcsán azokat időben lefoglalták.